Énekeld el a cifrapalotát. Mindent meséljen! Csak egy kicsit, kedvemért. A Mikulás kedvéért. Igen? Énekeld már el a cifrapalotát. Így is varázsi, így is varázsi. Na, énekeld el egyszer. Hogy van? Lili, kedvemért. Mindent készen. No, addig lejár a idő. Jó, Na. szívja palota, jedd a vieka, daja kitatúba józa bájegyíjójá. Jaj, nagyon aranyos vagy, köszönöm. Aztán anya is tudta. Jaj, nagyon aranyos, mutasd. A házi kolyába báz, a kisebb házi kolyába. Igen? Igen, nagyon szép. És hol van anukája? Azt nem tudom, nem mutatsz? Itt van anukája, aki... Ne dumálj.